Sziasztok újra, kedves nézők! Most kicsit Sziasztok. pirosabb vagyok, nem baj? Jelenlévő vagyok. Ő itt a Kaka Steel. Na, folytatjuk a Vissza a jövőbe harcok ideje volt című számát. Itt Márti. McFly. Nyuszi vagy bazdnek? Out of Launch. Papírbolt. Mindig is szerettem volna elmenni papírboltba. Most tudom bele... You gonna buy anything? No. Then get out, Bomb. Értem. Lebasszák. Minek ment I volna guess this is az? where the speakeasy burned down. How'd Doc ever get mixed up in that? Abba. Nem elé akart menni? Nem tudom, szerintem tök véletlen volt, de amúgy azt is megtudjuk. Speakeasy. Hello? Hello? No solicitors. Mindenhol be akarsz menni, de soha nem engednek be. Aha. Ezért megy már a poliszhoz. Jó. Akkor most kikérdezzük a izét. Egy vicces, hogy csak úgy ki lehet így kérdezni egy embert. Fura az irányítás. Fura a már járása is. Ott van a police station. Igen. Doc! Marty! Hát úgy volt, mint a Star Wars, amikor a fekacsávó felemelkedett. What are you doing Nem. here? You sent for me, Doc. I did? When? May 14th, 1986. 1980? The automatic retrieval system, of course. I'd almost forgotten about that. What? So what's our plan for getting you out of here? Plan? We don't need a plan. We don't. Not in the slightest. The police picked me up for that speakeasy fire a couple of weeks ago, but the DA hasn't got a case. They're Doki releasing me ide? tomorrow Biztos morning. megválaszolja So mondjuk. basically, I traveled 50 years into the past to deliver your car? Sorry about that, but it's so wonderful to see you. We have a lot of Sok catching up to do. bepótolni való. Benne lesz a you feleségem a might wanna gyerek? hold off on that, No. Doc. Great Scott! I'm going to be gunned down by gangsters on the steps of the courthouse. Why would they do that? Guess they didn't approve of my burning down their speakeasy. Very funny, Doc. Maybe now we should come up with a plan. A plan? Most akkor nem jó volt úgy? De. But what? De mi? Megválaszolna, Na, vagy csak nem figyelt? figyelmeztessük a hatóságokat, menjünk vissza az időbe, szálljunk szembe velük, beszéljünk gangsterek. Na meg! Menjünk vissza az időben. Why don't I take the DeLorean, go back in time before you were arrested, and stop you from getting caught in the first place? Don't even think about it. Without my unjust incarceration, the events that sent you into the past might never happen, resulting in a paradox of continuum shattering proportions. Jeez, we've been back together for 5 minutes, Doc, and you're already talking about the end of the universe. I've missed that. Don't be ridiculous, Marty. I was only referring to the end of the universe as we know it. Figyelmeztes... Meg akkor választom most. Megszöktetjük a börtönből. Well, I suppose I could just get some dynamite and break you out of jail. No, that's far too dangerous. Not just to me, but to random innocent people in the past. The repercussions could be... That's it! What's it? My rocket-powered drill. You have Is a it fellow that rocket-powered don't get it? drill? Not Azt yet. akartam, I azt haven't built mondtam it is. yet. Ja tényleg. You've lost me, Doc. Listen, a few months ago, my 17-year-old self sent in a patent application for a rocket-powered drill. I Érted? abandoned the Kicsi. project after I never heard back Kicsi, from az the patent túlzás, office. 17 azért The nem olyan kicsi. prototype should be nearly complete. Great, I'll just run back to your lab and... No, I said nearly complete. You'll need me to help you finish it. How the hell am I supposed to sneak a half-finished rocket-powered drill into your cell? Not me! 1931 me! Wait a minute, Doc. You want me Azt to akarom convince your meggyőzni, 1931 self to build a rocket-powered drill Rakétás to break you out of fúrót jail? létrehozzon létre. Precisely! A téridő kontinuum, hogy kéne rávennem magát, hogy építsen rakétát? Hol találom a fiatal bényét? És a téridő kontinuum? Won't talking to yourself cause, you know, irreparable damage to the space-time continuum or something? It should be fine. I've already invented the idea of the rocket drill. You've just got to goad my younger self into finishing the prototype. Na ez is ez így. Hol találom őt? How am I supposed to convince your younger self to finish the rocket drill? Just tell him I need to break his older self out of jail? Absolutely not. Whatever you do, you can't tell my younger self anything about time travel. I won't come up with the inspiration for the flux capacitor for another 24 years. Az is What rásik am a I fejére supposed valami, Just mi? be your charming Nem arra self. gondolok. From what I remember, De úgy fogja I'm a észre pretty kitalálni, nem? easygoing kid, so De 24 enlisting me évesen as a találta scientist föl. 24 év should be múlva. a piece Ja. of cake.
Okay, let's say I go along with this crazy idea. Where can I find you? Ottoban I mean, egyébként. the other you. How should I know? It was over 50 years ago. Why don't you go over to the soup kitchen next door and give my house a Mit call? konyhálom? They'll know where to find me. Soup kitchen. Got it. Just stay Don't away worry. from the soup. It'll cause irreparable damage to your digestive system. És pont itt van egy cella. Ne basszál már fel a hülyeséggel. Miért lenne Guess I ott better get rögtön a started. bejárat mellett egy Don't cella? worry, Doc. I'll Ablak. get you out of here in no time. I'm not worried. Once you and my younger self put your heads together, you'll be unstoppable. Na, akkor most lehet megkérdezni azokat a dolgokat, amiket akarsz tőle. Doc! Marty, have Mi you az a found my younger felszapódik? self yet? Mihez kéne kezdeni össze a számmal? Merre járt? Where have you been all this time? I missed you. I've missed you too, Marty. But I thought it was important to Come let you on, live your Marty. own life for a while, free from the insanity of time travel. I gotta admit, it was nice to not have my family history blowing up in my face for a few months. Besides, I've been busy raising my own unpredictable teenagers. A tínédzserek? Hány éves Doki, bazd meg? Mi? 200 éves a Doki már lassan, vagy mennyi? Hát nem tudtam, mikor jött ide. Hát itt 17 éves 31-ben. Akkor 85-ben mennyi volt? Hát plusz... Mennyi 17 volt? 50 éves. 31. 50. Akkor 67 éves. Volt. Várja. Ne zavarj össze. Csináld, én meg mindjárt kiszállom, csak nem tudok gondolkodni. Hogy van a család? Meghaltak. So how are Clara and the kids? They're fine. Right now we're trying to decide where to send Jules and Vern A to college. főiskolára Jules-t Clara és prefers the Verni. 2020s, but I'm partial to the 1960s. We're planning on visiting you and Jennifer in 2011 soon. Me and Jennifer in 2011? No, forget I Most said nem it. maradt egy csak jó izéről. 60 fölött, 70 körül van. De most Jó, szóval tudod, hogy hány év telt el? Ugye? Most mondta, hogy azon gondolkoznak, hogy hova vigyék főiskolára Verni. Mi tudom, 80 év fölött, már 90 éves lassan csinálja. Mondja már, mi a fasz? És mondta, hogy ők 1960-at szeretne, a feleségének 2020-ba szeretnénk küldeni. Na, ez... És mondta, hogy meglátogatják ő Jenniferre 2011-ben. És mondja, hogy 2011-ben? Értem. Honnan került elő a DeLorean? Where'd the DeLorean come from? The last time I saw it had been smashed to pieces by a train. It's a fantastic story. Do you remember when the DeLorean got struck by lightning in 1955? Yeah? Unbeknownst to either of us, the lightning produced a temporal duplicate of the time machine. What? One that was tossed 70 years into the future. What? I found out about it during a trip to 2025 and recovered it just in time to stop Griff Tannen from vandalizing the time stream. Heavy. So that DeLorean... It's for all intents and purposes the exact same machine as the original. Plus or minus little bells and whistles I've added over the years, of course. Érdekes teória. Jó, Mit így keres elég itt? akkor. So, what were you doing in 1931 anyway? Oh, nothing terribly exciting. Indulging in a little personal nostalgia, picking up a few rare out-of-print books to surprise Clara on her birthday, solving a historical mystery or two. The usual. The usual. You lead a pretty unusual life, Doc. It's an unusual universe, Marty. Tehát a I jegyzetfüzet. know this really isn't the right time or place, but I found your notebook. Ah, so that's where I left it. Why'd you bring it here? Because the bank's selling off all your stuff. They can't do that. That's what I keep trying to tell them. You hold on to it for safekeeping. We'll deal with my financial situation in 1986 after we save me from a grisly death in 1931. Értem. Fasza volt. Hang in there, Doc. Not the best choice of words, Marty. Elég szerencsétlen szóváltás. Tehát megtudtuk, hogy csinált egy másolatot, a DeLorean, A villám miatt. de akkor kellett még egy másolatot csinálni, ami a 88-as villámcsapás. Ott nem csapott bele, ott izébe ment De bele. ott belecsapott a villám, azért ment vissza 1881. De ott egy átalakító volt rajta a tetején. 55-ben igen? Mink a szupó. Csak egyszer csapta, hogy meg, hogy teljébe csapta a gépet magát. Jó van, És de ez instant ki attól is lett ég. álló helyzetbe. Ez a borbe... Ez a barbershop, ez nem az. Mi kell a speakeasy? Hát Ja nem, a izé. leveses. Itt a shark izé. Cápa, ugye? Nem értem megint.
Wow, looks like they used a real shark. Ilyen apró fasságok most tűnt fel. Na hol van az a szúpos? Azt mondod, tudod hol van. Hazudsz Eastern neki. Auto Sales. Itt volt az előbb, amikor kijöttem ide is, ha rögtél, akkor volt ideírva, hogy szó, ott van, nem? Nem. Mi történt? Cica topáz. Ez a papírbolt nem kell, menjünk már tovább, az barbershopban nézed 6-szor. Tudom, de itt láttam, hogy kívül jöttem. Ez? Nem. Nincs itt. Ele volt kívül. Másik oldalon voltak. Ó, akkor lehet. Alonzi! Ott van a itain. Maintenance-es. Mi ez a bank off? Mi van lekaparva? Kirveli, nem? Nem. Jé is le van. Most visszamész? Hát nem tudom mit kell csinálni. Menj Mármint tovább hogy erre. Erre menj tovább a kamera felé. Igen. Ja, itt van. Na. Teljesen máshol láttam én ezt. Miért téd, ha másik tudom hirtelen. Mert itt kell valamit csinálni. Mi ez a fehér? Ne egyél a levesükből, az a lényeg. Ne egyél a levesükből, Doki. A gangster korzó? A káposzta. Mekkora tányér az? Feltűnt a lényeg? Nem. Biff? Kid! Grandpa? Ja? That's Mr. Tannen to you, Artie. What are you doing out here? Well, I was getting kind of hungry, so I figured I'd come down here for some free Mutatsz rá soup. ugye izé, Just thought I'd come down for hogy some nagyon soup. puhány volt, nem úgy, mint Think, az apám. McFly. Amit The puhány DA's throwing voltam. around subpoenas like Babe Yeah. Ruth. I don't think Ruth's a pitcher anymore. Shut it. If one of those subpoenas landed in the hands of my number cruncher, I'd be in a whole lot of trouble. I could even get Mi sent up fasz, the hogy river. izébe tenni? You wouldn't want Szénszóg that, négyben? would you? Nem, egy maffiában. Would you? No, Lila of ilyen course öltő, not, Isten, kid. kalap is. All right. That's better. What are you looking at, punk? Engem nem ez Keep fafej. your eyes on the soup, kid. Az biff volt a csávó? Well, Hát ez a what? tenant. What are you still Vad doing blir here? hikak? Sorry, kid. I'll just run back to the safe house. Beszélt kutya You tenant. do that. Láttad a gesztust And is? McFly, Yes? that hat's too flashy. You better let me hold on to it. Now scram! Értem, You Erik got it, Schwarz. boss. And don't come out until I give you the all clear. I swear, if even one of you mooks could add 2 plus 2 without your fingers, I'd dump that wimp into the lake. Hey, néz ki ez a anyway, csávó? I'm off to make myself irresistible. Don't let anyone burn down the shop while I'm gone. Úgy begránátoznak a Dokihoz cső. Q-ból, az néha. Ja, Akkor edukált? tehát az a szám, amit most a Doki adott, az a régi ényi, a otthoni telefonszámuk. De még kell felhívni. Miért mentek oda? Fel szóval? kell hívni a régi ényi. De mi nem megy oda? Instant. Kaleidóztam. Hi. Do you know where I could find Emmett Brown? Young Master Brown is currently Master attending Bruce. to his clerking duties at the courthouse. Who may I say is calling? És halljuk, izé. Dokinek az apjának van. Doc never told me Isn't he that worked at the what he was? courthouse. De, Nem, ez egy izé volt. Szolga, hogy hívják. szolga. Mint Alfred. What are those tables for? We keep a few extra tables around for our end of the month Csöves bubble találkozó. soirees. Fontos info volt. Ah. Megy a bírósághoz. Menjünk a bíróságra. Mr. Emmett Brown időgépet csinált egy takonyból. Ilyet se láttam már, hogy 30 napja. Az a baja Emmetnek, az volt mindig a baja, hogy az apja nem szerette azt, hogy ő ilyen tudományos palánta. Szóval azt akart, hogy azokat csinálja, amit ő, ugye, irodai munka, meg mit tudom én, ő meg ugye teljesen bolondos. Hát, az apja azt akarta, hogy gyereke is egy szolgája legyen a társadalomnak. A gyereke többet akart. Itt van. Nagyra tört. Don't touch those. These are very sensitive legal documents. Nobody is supposed to handle them but sworn officers of the court. Papa, I mean, Judge Brown says so. Pápa. Judge Brown? Doc. Nice to meet you. I'm Michael, Corleone. Emmett Brown. But I am a law clerk, not a doctor. Now please get out of my way. I have important business to transact.
Facepalmozik a Saját zsák. idői. Várjon már, Doki, ki vagy? Brown. Emmet. Listen, Emmett, you don't know me, but I'm your friend. You don't know I'm me. not big on friends. They get in the way of work. Értem, ő mit csinál? Mit csinál? Mert egy fontos feladatom számodra. Igen, azt mondja. Come on, Doc. Emmett, drop the Legal Eagle Act. I got something more important for you to do. Mr. Corleone, I'll have you know that the law is the very mortar that holds society together. And we in the legal profession are like De látja magát az brickmakers ablakból building the edifice of ennyire the idéz, nem? future. Nem tudja, hogy itt van. Dad Az is tell you mondta, that? nem tudja, Az hogy... öregény. Every morning. Arról beszéljen, hogy nem tudja, hol volt 50 évvel Hát a ezelőtt. kinéz megismeri magát, nem kinéz az ablakon. Meglátja, hogy az én vagyok. Úgy hallom, hogy rakétafúron dolgozom. Listen, I understand you're working on a new invention in your lab. Invention? You must have me mixed up with somebody else. I'm in law. I have Jó, absolutely no fontos. interest in science. Hm. Is that even possible? De azt kellett mondani. Mit? Hát én is tudós vagyok. Come on, wait up a minute. You again? Can't you see I'm busy? Na, akkor én is tudós vagyok. Van olyan? Az legalsó. See, I'm sort of in the science business myself. That's why I sought you out. Az jó kifogás. Not that I care in the least, because science is the furthest thing from my own area of interest, Seriously? which is law, but I don't believe you. It's true. I'm a scientist. So tell me something, Mr. Scientist, from your vast storehouse of scientific knowledge. Ne bazdom. The leg bone's connected to the thigh bone? Amazing. Ugyan, mesélj már a kitaforrodról, bazzeg. Okay, so you don't want your old man to know. That's fine. Listen, we all keep secrets. But I'm telling you, you can level with me about this science project of yours. I am not a scientist. Go ahead, ask me what E equals. What does E equal? I have absolutely no idea. I don't know what it Tudja, is hogy mi az az about elmény az me, érték. mister, but you're wrong, wrong, wrong. Ennyi. Na izé, ki kell vergődni. Ki kell magából mindjárt Will Doki, you just give bazzeg. me a chance? Harassment's a federal Jó crime, helyen Mr. álltál meg. Corleone. Benne a falba. Mit csinálsz? Na. Come on, you can trust me, Doc. Emmett, it's your future I'm looking out for. In more ways than one. What are Lucky you photo talking bomb. about? I'm talking about you and science. Oh, that word again! If you insinuate I'm a scientist once more, I'll sue you for Megnézem, mi van? defamation of character. Nem, Gersz, nem leesett a izé, nem? Szappantartó, vagy ilyesmi. Nem tudom, mi volt ez. Remélem, nem tudom. Na mindegy. I van egy better név, not. úgyhogy Those megnézni, lawyers sound ha kind of akarod. nasty. Van egy név. Jó, akkor most vissza kell menni a Dokihoz, és akkor mondanék, hogy figyelj, van Mondja, hogy bazd, elég- tudományos dolgot, bazd meg. Meg kell győznöm az öcsédet, vagy a gyerekedet, hogy... Ja. What? Ja. Ez aklatlak Just eme? give me a chance. Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. Mit csinálsz? Nem lesz jó What's már. this important business you're up to? De nem lesz jó, It's a nem volt legal új matter, választás. Nem very volt még complicated, ez. very Tudom, de nem volt abstruse. új választási I need to obtain lehetőség. 5 sets of initials on every copy of this writ of indemnification before before Judge Brown can even think of granting a waiver to the party of the first part. You have no idea what it's about, do you? That's how important it is. So, Emmett, what time are you through with work? Depends. On weeknights, Pop sometimes keeps me in the office till Értem. 9. És A At night. rabszolga. But today's Saturday. Right. So I probably won't get off before 10. Kedves I'll apád let you van, knock bazd off meg work early and anyádat. I'll buy you a beer or soda. What do you say? Don't try to tempt me from my duty with sugary beverages. Keeping the wheels of justice turning, that's my Mit one szólnál egy passion in fluxus life. kondenzátor? Besides, if I left before 8, my pop would kill me. Magasságos. kiedhetsz. Sounds like you're a little scared of your father. Scared of my father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge that Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. And I don't have a dark secret to hide. Értem. Nem jó, nincs új. Emmett, about Don't your... say it. Veszi az öreggel. Only if the Ja. coefficient of friction remains constant. Mit hiszed? Jön, nem lehet erre menni? Nem, hol mész? Jó van, később megváltozik a térkép, azt akkor lehet így mászkálni. Megvatszik a térkép. Ha megváltozik a térkép, Doki, akkor... A másik irányban van amúgy, amit ott keresel. Remélem tisztában vagy vele, itt van. Doc! Morty!
Nézd a felcsapódás, mindig nem hiszem el, bazd meg. Hogy találkoztam, fiatal? Hát Well, találkoztam. I met your younger self. Elég nagy fasz. Great. Tudom. And I gotta say, you're kind of uptight. What? You won't even talk to me. I find that hard to believe. Tell me what happened. Emellett azt mondja, hogy nem tudós. Sokat dünnyög. You know, your younger self seems really dedicated to the law. It's a facade, I assure you. I had to keep up appearances to appease my father. I tried asking him about your rocket drill, but he says he's not a scientist. Onál drill. What? Father. What's he got to do with this? In 1931, I was still deathly afraid of my father discovering the truth about my scientific predilections. So I carefully kept them under wraps, practicing science at odd hours, away from his prying eyes. That Wow. sucks. It sucked a lot. Fortunately, I eventually stood up to him. But right now, my younger self probably thinks you've been sent by my father to check up on me. Értem. Sokat dünnyög másokat. Why does your younger self mutter all the time? Why would I be? I never mutter unless... the Hill Valley Expo! The expo? Ez dünnyög, és The mit Expo! csinált éppen? How could I have forgotten? Én még van. In a few months, the younger me will put on a demonstration at the Hill Valley Exposition, my first public foray into the world of science. Everyone in town will be there, including a number of noted inventors who shaped my career. So, it was a big success? No, it was a miserable failure, but it was a spectacularly miserable failure. One which marked my transition from an amateur garage scientist into a professional seeker of truth. Hogyan vehetem rá Dokit, hogy What do I bízom do to benne, meg convince get? Team Doc that Tizenéves I'm not a Doki. spy? I'm not sure. Fasza volt. De akkor ez sok Let's lett. talk about your younger self's problems later. Okay, but don't forget we're on a bit of a deadline here. Hát jó, van ráérek egész nap, nem? Nem, én visszajövök, és akkor leütöm ezt az énemet, és akkor beszélek tovább vele. És akkor ezt mindenki megcsinálja. Ha csak ezzel így akkor Hinye Gazi. javaslatok. Mi a közös? Hops. Mi? Harmadik. Ki? Vett szalagra dünnyögés. Ja. Ez jó ötlet. Itt jön pont. Gazsikám. Ki faszít volna erre? Oh, think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Oh. Megint? És csak úgy elrakja. És akkor ennyi. Tehát valaki... Ez mit nem értem. Grillpaca. De most ettél egy nyalókát? Ajánlom, jó. Máté elvett egy nyalókát. A kártyalót. Azonban nem tud gyorsabban futni ez a Márti gyerek, pedig légdeszkája is van. Légdeszkája van a csávónak. Hú, de jó ez a fiú. Lebeg kengurul. A levegőben lebeg. Egy hülye buzi ez a gyerek. Értem. So, Doc, does this ring a bell? Oh, think, Emmett, think. H to the A multiplied by the inverse of A. H to the A multiplied by the inverse of A. Good grief! Is that me? I sound so... Young? I was gonna say intense. I forgot how wound up I used to get. Értem. Yeah, but what are you muttering about? Oh, that's easy. It's Ivanov's conundrum. Just tell my younger self that H equals the Hamiltonian operator. Won't giving him the answer mess up the time stream? Only if it turns out that reality is actually nothing more than a holographic illusion created by the interplay of subatomic particles on a vast two-dimensional membrane. So, It'll be fine. Értem. Zsír. Ide-oda járkálva az mi, vagy ki postás? De nem. De a csávó is, a fiatal Doki. Nem És vele? oda-vissza mászkál itt, jobbra-balra, Heres Zsizsi. Ott jön Ott jön. megint. És ezt csinált egész, nem? Azért járkált erre, hogy majd egy Márti nevű gyerek van, hogy elkapja.
Figyelj meg, de emelj. Ó, te fiú. Emet. Will you just give me a Emet. chance? Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. Maybe H equals the Hamiltonian operator. What did you just say? I said maybe H equals the... Hamiltonian operator. Yeah. Great Scott! If H is a Hamiltonian, then H to the A multiplied by the inverse of H can only be the same as the expectation value for A. That's it! That's the conundrum, the problem I've been wrestling with in my head all week! I'm sure you would have figured it out by yourself in a day or two. The way you figured out how to build that rocket-powered drill. Where did you learn so much about science? A vulkán bolygóról származom. Azt? Well, it's like this. You know about my rocket-powered drill. There can only be one explanation. What? You're from the patent office. Szabad, azt mondom, confess I didn't szobatom quite így know volt. what Az to milyen expect when lenne I már? sent the paperwork, but I never expected this. Welcome. I'm at your service. What can I do for you? Szükség van a rakétafúródra. Igazán szükségem van a rakétafúródra. Nagyon nagy szükségem van a rakétafúródra. Na, melyik szükség? Random. Mr. Random. Can I see your rocket-powered drill? Of course, of course. Naturally, it's just a scale model, but it's nearly operational. I can show it to you, say, first thing in the morning. Nekem ma este kell, Geci. Nekem ma este kell? Hát, ja, meg teljesen működő is, jó? Nah, that's no good. I need to see a full-size model. That's fully operational. Tonight. Great Scott. Otherwise, we'll have to award the patent to a competing inventor, Dr. McCoy. It can't be done. I mean, it might be possible to construct a full-size working model in that time frame, but I haven't got the main ingredient for the fuel. I'll get it for you. What is it? 190 proof grain alcohol. And you know how difficult it is to get a hold of alcohol these days. Especially now that someone's blown up the speakeasy. And besides, there's no way I can get off work until I've delivered this subpoena. Part of the investigation into the business affairs of Kid Hát mondja Tanner. meg, hogy mi Is it kell, milyen vitally important beszerzünk, you see meg that mit rocket powered drill csinálunk. today? De mondj Yes, meg, is it Doki vitally miért, hogy important mindig to deliver that ebbe a subpoena városba jön today? vissza? Yes! Szóval úgy utazik, és mindig I'll ugyanabba a deliver városba it, and kerül, I'll see to ahol get ő the is alcohol lakik. you need. It'll Érted? help you get that drill Fasz. finished by tonight. Deal? Deal. Miért Here's megy the el subpoena. Las Vegasba? Lehet volt ott, nem tudom. Hát jó, de mindig ott Kind of történik subpoena a my cselekmény ebben a grandpa? városba, érted? It's Kid Tannen. Hey, I just saw him at the What, soup Pete kitchen Hickok? yelling at Arthur McFly. I'm not surprised. Arthur does the books for his business. What kind of Azon business? cipőtisztító szar? That's what the DA is Ott trying to gyáma, find out. bajosok Let's go info. talk to him. No! Why not? Kid Tannen can tell us where Arthur's hiding. Yeah, well, It's he gotta can be also Ozzy, have us no? fitted for a Chicago overcoat. Ez a maffia egy. Ja, maffia egy. A muffia. Na, mit kell csinálni? Most nem néztem. Gondnak tuna. Edna? Edna. Az öreg. Strickland, fiatal. Itt is van kis ribi. Meg teleportálnak. Hey, Figyelj Mr. már, Edna kisasszony! Hello, Mr. Corleone. Hagyjál Unát. Try not to tell anyone who Ez milyen is my mondat? way. I'm on the trail of a hot new scoop. Forró Ja, rá szar. kell vennem, hogy ők elég nagy izét csinálnak. Lumbágot. Mi a sztori és mi a másik sztori? I've heard rumors that something shady is going on at the Sisters of Mercy soup kitchen. Azt mondom, If any Instagram management nővére. and Owen Instagram wants to jump to any nővére. conclusions, not till the facts Paradox are in. fivére. I hope to heaven it is just a rumor. Nagyon That szar ez a soup szép, kitchen bazd is meg. the front line in Ugye, the én food sokáig fight. szoktam If it ott goes ülni. bad, Én what meg will egy happen to buzi the vagyok. Stay Sober Society? Hallottátok Not to mention all videót? the charitable institutions that depend on me for soup deliveries. És mi a másik sztori? Did you finish the story you Leves interviewed szállít. before? About Carl Sagan? Yes, but those pig-headed editors at the paper rejected it. They said my story was slanted and that I was glorifying a suspected Mati arsonist. As if their Több stories értelemben aren't is. always glorifying the Tényleg? criminal vermin Nem. that run this town. This whole thing makes me Férgeket so mad I magasztalnál. could spit. Olyan büdös Of course I vagyok. never would. Azt There's an ordinance értettem. against it and it's so untidy. A rendelet tita. A levest szállít. Ez marad meg neki? Mi az a józan életű tanácsága? Ezt is baszozott kéne. I'm sorry about the way Einstein lit into you back there. I don't know what got into him. Well, I hope you've learned to keep him under control. Yeah, I found someone to keep him distracted. Very good. Now let's see if you know your multiplication tables. You make hot soup Nem deliveries? rejtegeti jól. Maga azt. meleg My many leves small szállít? contributions to Maga the egy good buzi leves cause. szállító Healthy bodies, eszközember? healthy souls, or so one hopes.
I pick up barrels of hot soup at the kitchen, and I deliver them hither and thither. Hill Valley Orphanage, the St. Francis Xavier Ranch for Unwanted Children, Foggy Mountain Home for the Incurably Insane, Shady Acres Akkor most Rest a Home. Doki Oh, I can barely keep tized track of them moztam. all. It's a very big job. Segíthetek leves szállítani biciklivel. Hey, I can help you deliver soup. I donate a lot of time to charities. Oh, which ones? The, Mario Brothers. Yes, the Italians do so many good works. You'll just fix it so I can pick up the barrels of soup. Now hold your horses, let's not get over eager. No, I no, run have the a soup shit. cycle in Joey. this town, and I'm Én not ülök a going to leveses turn it over to an biciklin. upstart. But if you're well Én vagyok az connected egy, with aki the leveses local biciklit vezet. transportation, Én vagyok Yeah? az egy asszony, aki leves you can let me szállít. know when they're running low on soup. Az életem egy fontos dolog. Tudok egy jótékonysági Mit intézményt, lett olyan amelynek picsafasz? leves szállítmánya kell. Van tök normális még gyakorlatilag, mit lett olyan picsa őrület. Meghalt a férje, As a matter of egy volt fact, I 30 do évig. know a local charity that's running low on soup. Oh, who? Hát A halott gyerekek tanyája. Az elmegyógyintézet. A nyugdíjas Hagyjuk. otthon. Hagyjuk? Mert? Mi volt amúgy, mit mondtál? Mert akkor jobban kíváncsi azt mondják, mindegy. Ja? Most azt mondom, hogy árva hal. De lehet, hogy pont ez, oké, akkor hagyjuk. The orphanage. My, how those little ragamuffins can eat. Kis rongyosoknak. Ennyi, el is megy. És mi történik? Ez fura volt neki is. All right, Edna, just think of all those poor unfortunates and hold your nose. Mr. Donnelly! Szapnyák. Lehet jobb lett volna azt mondta, hogy elmegyógyintézet. Na. Viszont a levest? Elviszi a levest, ahol mondta. Oké, mi az eddig történt? Previously. Lássuk be, te talán sosem tudnál rátenni a kezed arra csend pénzpiára, de valaki más igen. Aha. Meg kell várni, még visszajön. Jó, csak mi Emmet rezidenciába szállítsa? Mi most már az utcit tárgyalni, nem kellene? Nyuszi! Na, melyik? Mit tudom én? Alkoholszállító köcsög. Vaskos már. Eddig te mondtad a válaszokat. Semmi, nem kell muszáj vele beszélni? Hát elég sok információt megtudhatunk tőle. Hát jó, de nem nekem miért akar akit a föl, hogy az robbant ki a fejéből. This might be a stupid question, but couldn't you have designed your rocket-powered drill to run on fuel that, you know, isn't illegal? Illegal? What does law have to do with science? Science has its own laws. You of all people should know that. És mit csinálsz? Megnéztem az időt, csak benyomódott véletlenül a telefonomnak a felső gombja, amit látszik Nem mindenki. azt tettek fel, hogy Couldn't you tweak your engine design a little so it runs on something else? Like what? A benzin. I don't know, gas maybe? Gasoline? Pfft, yesterday's news. You'll see. By 1940, automobiles will all run on pure Aha. alcohol. Tévedtél, öcsi. This subpoena's for Arthur McFly? Have you seen him? For a few seconds in the soup kitchen, but I think he's gone back into hiding. Brilliant deduction, Einstein. Mi? Hát neki mondta, hogy milyen következés Einstein. Ja? How about Nem Kid olvasod? Tannen? What do we know Nem about him? esett le a poén. He's loud, he's Elég obnoxious, bajos. he's not very bright, and he doesn't like anybody getting in his way. Yep, that's a Tannen, all right. Jó. Some of us down at the patent office are wondering, what made you think of a rocket-powered drill? Ah, that'd be Journey to the Center of the Earth by Jules Sejtettem Verne. amúgy, Hey. hogy It was a revelation. Yeah, that's kind of what we figured. mindenki erre gondol. Olvasod már az időgépet, Have you öcsipó? read The Time Machine? H.G. Wells? Not yet, but it's on my list. Semmi We'll get köze that nélkül. subpoena delivered. My name isn't... Michael Corleone! Yeah. Akkor menjünk Tenanékhoz. Szerintem menj a faterhoz, hogy mi a szitu. Már Az öreghez. Faterhoz. Nem a fia. Jó, Jó. lábúja.
Tökön szúrta. Annyira más ilyenkor az irányítás, baszki. Hát igen, Telltale Games. Mert hülye azért nem vagyok. Hagyjad már. Hagyjad ide a WC-ba. Doc, Pihára az your igény. younger self needs 190 proof booze to fuel his rocket drill. Well, that could be a problem. I know, we're both underage. Underage, nothing. It's 1931 and alcohol's been outlawed throughout the country. Are you sure you're about to graduate from high school? I'm kidding, Doc. It was a joke. A joke? If I live to be 100, and I almost have, I'll never understand the teenage compunction to make a joke out of everything. Ennyi, majdnem 100 éves. Jó, akkor nem jó. Láttam nagyapát. So I bumped into at the soup kitchen. My grandfather. Gazka. Don't worry, I didn't talk to him or change his future or anything. Good. I wish I could, though. This era's tannin is treating him like dirt. Don't worry. De ez mindig If így volt, history egész plays életig out erről as szól it's család. supposed Az to, meg van egy he'll soon izételen, be aki out egy from under fasz. Kit Tannen's thumb and free to live out his life as a humble accountant with your grandma. What was her name again? Arthur. Sylvia. Right, Sylvia. Jó, mindegy. Menj innen. Történt az időkijelző. I hate Better. to tell you, Doc, but your last time departed display is on the fritz. It is? So how did you find me? I found one of Edna Strickland's shoes in the DeLorean. How did one of her shoes get in the DeLorean? Hát ez az. Einstein took it from Majd her. kiderül. Did? How strange. ID almost never attacks people. Not without a good reason. anyway. Tényleg. Hang in there, Doc. Az, erre most ő izélte. Láttad, hogy láthatta magát? Doc! Tehát amikor elköszönök, akkor az ő szemszögéből van nézve, és ő látja Hang in there, saját Doc. magát. Hát tudom, ezt mondtam egész végig. Láthatja magát. Meg azt hiszem lesz is egy jelenet, ahol konkrétan lebukik, mikor eljön neki. Hova kell menni? Mit kell csinálni? Népakna? Ja, Kit-tenen. Kölyök. Nyuszi vagy McFly takarás. Kölyöktelen. Á, már itt van a kurva. Nem kell most őt, Gittenen kell. Úgy jössz, mint egy köcsög. Mit csinálsz? Más az irányítás, minden egyes ilyen képnél, amikor ugrik, más az irányítás. What the hell, Matches? You got kiwi all over my socks! Sorry, boss. Szóri, Get out of boss. here! Takarodjál How innét, about te! you? Csaje. Huh? I'm sitting at a shoe shine booth. You walk up. Either you're here to shine my shoes, or you got a death wish. Which is it? Azt hiszem, hogy pucsod jött. Arthur McFly. I'm looking for a guy named Arthur McFly. He's my, sort of a relative. Well, he's my employee. He's very busy today. Mit csinál? Baszt. Since you're Arthur's boss, you know where he is, right? He's at the, office. Where's the office? I forget. Hát fasza volt. Jó az. So when do you think Arthur will be leaving the office? When I tell him he can leave the office. Hey, you missed a spot. Isn't that Arthur McFly's hat you're holding? It was McFly's hat. Now, it's my peanut bowl. Kapsz ki mondja. Ne legfelsőt. Could I buy Arthur's hat off you? Could you keep your mind on your work, huh? Shoeshine boy? I'm hanging on to my peanut bowl. Jaj. Hagyjuk. Could I buy Arthur's hat off you? Megint? Could you keep your mind on your work, Ne, huh? nyomál. Shoeshine boy? Miért mondom még egyszer? Hagyjuk. Never mind. Szajtatunk magának levest. Hey, I represent United Charities of Hill Valley. Can you authorize me to pick up soup from your establishment and deliver it to some very deserving souls? Nah, that Strickland dame's got the charity racket pretty much locked up. No point in giving her competition. Stickland csaj. Lejjebb. Mi a maga bulia? Hol a maga bulia ma? Guess you won't talk about your business. Why not? I got nothing to hide. I recently acquired controlling Én is the akarom Sisters of nővének. Mercy Soup Kitchen. Soap kitchen. Nem tudjuk, hogy néphonyhás fickónak. Isn't a soup kitchen an odd line of business for a guy like you?
I like soup. Plus, I got a heart as big as all outdoors. Buff a little harder. I want to see myself in the toes. How's that? Shiny enough? Yeah, that'll do. Stay nearby, though. I scuff easy. Wait a minute. Didn't I see you at the jailhouse, John, with that Carl Sagan rat? I hope you weren't planning on trying to spring him, because I got other plans. Már most volt uta. Mi? Ez a jövetel. Az mi jött így? A gangster van. Gangster cipőpucoló? Ja. Ja tényleg. De még Keep an eye elkezdek on alapra? Trixie. That broad's going all squirrely on me. You got it, kid. Well, you're gonna stand there like an okie, Mit or you're fasz? gonna shine my shoes. Azt értettem. Fasz ent. Egész nap ezt kell csinálni. Mi az ott? Van olyan opció? Nincs. Artival kapcsolatban. About Audi. Arthur McFly. Yeah. Ja, akkor mégse. Vissza. Vissza. Nem lehet. Akkor szólalok alapról. Kalapos akkor. So, one more thing. You're testing my... Hagyjuk. Hagyjuk. Never mind. De még nem kértem mogyorót tőle például. Szóval maga leveses próbálj még egyszer. Először leveses. Hey, I represent United Charities Nyomd el. from your establishment and Ne deliver to várj some... végig. Nah, that Strickland dame's Ja, got the ennyi? cherry... Le is zárja? Akkor az igen. Lejjebb. Carl Sagan. How's that? Shiny enough? Lopni kell. Értem. Mogyorót kéne lopni. Minek? Mert nem De hogy jön ide az a csáv? Nem értem. Beszélték azzal a faszopó Carl Sagan nevű faszopóval? Bazd meg No maga. screw-ups tonight. Oh. Mindig más mond itt. Valóságban hogy nézek ez a jelenet? Na szóval lefele. Lejjebb. Carl Sagan. About that Carl Sagan guy. I'm sure he wasn't the one who burned down your speakeasy, social club. You're touching a sensitive nerve, shoeshine boy. A little Több more rubbing, a sumickulás, little kevesebb less duma. talking. De nincs más egyéb választás. Edna Strickland thinks your soup kitchen might not be on the up and up. That dame gets on my nerves. Got a great pair of gams, though. Virgács. Jó, szólalok alapról. About Arthur Ezt már McFly. próbáltuk, Yeah. mindent próbáltam. A kalaposnál esetleg valami még lehetne. Talán. So, You're testing my patience. can I have some peanuts? Why not? I'm a magnanimous kind of guy. Go ahead, knock yourself out. Köszönhetően elfogadom. Mi a fene az? Hey, kid! Yeah? What the hell is that? Hey! Aztán üldözés. What'd you do? What the fuck? És mi lelövi a kis csávó? Simán. Give me that hat, you lousy crook! Trágyaszállító kocsi? Ja, vágom. Össze akarja szűrni a balhét a csajjal, nem? Értem. Na persze. Eme, leveses kanál. Neki lány. Még jó is, mert szupkos. Nobody makes a monkey out of Kid Tannen! Értem. Trágya. Már megint trágya. Szasba ütötte. Fix me up! Hozz rendbe. Zemekis volt a neve ennek a helynek, ahol voltak. Robert Zemeckis? Hát, valószínűleg ráutalt. Where'd you learn how to move like Menj már that? feljebb kamera. Sandlot football. Kamera! They used to call Grundfeci. me the streak. Get out! A villám. De nem Flashre gondolt. Tudom. Ott van Love Offices, Gale, Zemeckis. Bob Gale meg Robert Zemeckis. Ja. De durva. És fine. És jól vannak. Nem azt jelenti. Még valaki ott. Gale, Zemeckis, and Fine. Attorneys at law. No solicitors.
Lol. A Fine is egy név, csak az nem tudom ki, mindjárt rá is keresünk így videóból, hogy akkor megmondjuk itt az információkat. Belső visszakéket láthatok a videóban, pöcsönök. Hát, játékban Martin már használt egy tárgyat, hogy megtalálja annak tulajdonosát. Hogyan? Hát, Einstein. Dogvész. Ja. Legalább most már tudjuk, hogy ki az a kalap. El lehet küldeni ezt a zsingót Hey, izére? Oh, hello, Mr. Try not to say. Rezidenciára? Bibizni. Igen, ezt What's még the nem volt. stay sober? You haven't heard of the SSS? They do the most Így, marvelous work, taking hopeless, drunken bums and turning them into forms. I'm one of the founding Én vagyok members. az egyik And not to say that I was ever, well, you know. Anyway, we've always met in the cellar of the Sisters of Mercy Szerintem soup kitchen, but the egy new felesleges managers don't ember want vagy. us down there, so we're stuck. We've got nowhere to meet. Jussi vagy McFly. Kapj a genyóm. You asked me to. Does somebody need a visit? Robert Zemeckis. Igazán játszunk, elfogyott egy gyerek, nyugdíjas otthon. Te ismered Robert Zemeckis? The stay. Személyesen? Yes, we do generally was provide up. refreshments for the Stay Sober Society. Able to meet tonight. They haven't got a meeting space. Szeretlek, anyu? Szeretlek, anyu? Steven Spielberg az anyukám. I know a place where the Stay Sober Society can meet. Oh, where? Nem tudom ki ez a Fine. Nincs olyan a kaszton belül. A Brown The rezidenciára. Brown residence. You mean Judge Brown's place? Yeah, I happen to be good friends with his son Emmett, and he's told me the judge would love to lend his place out for, you know, good causes like yours. Really? Why, that's the most generous, public-spirited offer I've received Csak in a így össze month of tudom hozni Sundays. nézzél, Please Emmettel. tell your friend Emmett Kösz, csaj. we accept. Lehet The meeting hágnak? isn't due to start Nem. for a little while, Nem? so that'll Amit give our úgy, people hogy some time to beszéljenek, és akkor megvan. I got a book. Tűznöm kell. Where? Értem, mit kell tűzned? Beszéltem anyáddal. Emmet! Nem kell, ezeket már nézted. We'll get that subpoena delivered. Ja, igen. Kutya. Mi van, tanár? Keresd a kalapot, buziarc. Ez erre Hey, jó honey, csak ez a come here for a sec, boy. Mire lenne jó egy kutya? Eszik, szarik, meg Hey, boy, kutyázik. you find the guy who belongs to this hat? De ugye, Kopernikus volt egy időben. Where's he Azt going? meglátszott az Only one way to időtávolásban. find out. Nem, akkor pedig az a régi kutyája volt, nem? Aki ugyanígy nézett ki, Aha. nem később lesz. Láttad? Aha. Itt lesz vége a résznek. Ja. Itt volt a Strickland konyhája. Nem, De. itt lakott a néni. Igen, a Milyen Strickland konyhája. de zsöv. Akkor itt lesz vége. Sziasztok, sziasztok! Sziasztok!